lemondott a Neumann János Egyetem rektora, dr. Euler Piroska. A rektorasszony 2019. július 31-éig maradt hivatalában, derült ki a Magyar Közlöny március 29-i számából. Dr. Euler Piroska kérdésünkre elárulta, hogy a kinevezése idén decemberben mindenképpen lejárt volna. Ez ugye azt jelenti, hogy én december 31-ig töltöttem volna be a tisztségemet, tehát nekem ez év végével a rektori feladataim azok mindenképpen megszűntek volna. De ez azt kell tudni, hogy a Nemzeti Felsőoktatási Törvény szerint ugye egy rektor két ciklus tölthet be maximum. Ugye én most töltöm a másodikat. Dr. Euler Piroska gépészmérnök főiskolai tanár korábban 2013 és 2016 között volt az intézmény szakmai vezetője, másodjára pedig 2017. január 1-én lett az egyetem rektora. Lemondása tehát mindössze 5 hónappal rövidíti meg a mandátumát. Érdeklődésünkre döntése hátteréről is beszámolt. Idén augusztus 1-től a Debreceni Egyetem felkérésének elegettéve az ottani intézményben folytatja pályafutását, fő feladata a járműves műszaki képzés fejlesztése lesz. Debrecenben a BMW beruházása nyomán hasonló helyzet alakult ki, mint pár éve Kecskeméten, hiszen a Mercedes gyár felépülésekor akkoriban itt is megnövekedtek a járműiparhoz kapcsolódó oktatási, kutatási feladatok. A Neumann János Egyetem következő rektora augusztus 1-én fogja megkezdeni munkáját, a tisztségbetöltésére április 15-éig lehet pályázni a közigállás.hu oldalon.